kenyérszer, hanem egy gulyáslevest venni, remélem, hogy jó helyen járok. A klasszikusan jó helyen, gulyásleves ügyben, gyerek. Meg egyébként van egy naptervem, hogy azt szeretném is neked elmesélni, mert arra gondoltam, hogy a gulyást így helyezzük meg kicsit módosítani. Egy nagyon jó kaja, van belőle egy csomóféle verzió, én tudok neked mutatni, van gulyás, tudok szürke marha gulyást, amiket meg tudom mutatni, hogy egy kicsit járjuk körbe, hogy mutatni van. Szerintem egyébként a gulyásnatok rendjére ráfér, hogy egy kicsit átmozdulások, mert megismerik a fiatalok is, úgyhogy egy innováció tekintetében nekem is vannak ötleteim, hogy hol érdemes megnézni, de kezdjük akkor a klasszikusokkal. Kezdjük. Hadd szóljon. Ufalna lél. Hello, nagyon szépen köszönjük. Állás megkapja az első csillagot. Hát figyelj, mert hogy ez a kisváros, és tudom, hogy így sokan azt mondják, hogy ez miért aludtas.